Jó napot kívánok minden kedves hallgatónak itten egy szép nyári szombati napon. Terméktesztelési akciónk első kiszemelt áldozata egy Canon S100-as típusú nyomtató. Így van, a Ega Zonno ruszki időkből, és a szervizes ember ifjabb Kustra Zoltán, alias Kusi, és kedvenc kollégája a 12 kilós kalapács. Hát akkor hadd szóljon. Már te szlogen a végére? Minden. Nyomtatás vége! Csú, hát ennek már tényleg vége. Csak úgy üssed, mintha én lennék. Hát gyere! Hát ez fárasztó! Tudjuk. Hát igen. Ennek annyi. Bemutatom a segédet. Jamlik Zoltán elvtárs. Hagyj neki. Így gyerek, itt Rambóba se látsz ilyet. Így van. Hát ez igen. Ez szép gyerekek. Ez szép. És megint itt vagyunk, még mindig szép nyári nap, igaz még tavasz van, de nem baj. És van még egy önkéntes nyomtatónk, aki úgy megunta az életét. Itt van a mi Jamlik Zoli barátunk egy barátságos kis javító eszközzel, és megmutatja, hogy hogyan kell egy nyomtatót megszabadítani a fájdalmától. Na akkor kezdődjön a tánc! És itt van Geri, aki rásegít még egy kicsit, hogy azért biztos legyen a hatás. Jó, szerintem annak annyi. Viszlát nyomtató!